A Szlovákia szívében elterülő Selmeci hegység, a Mesés-Szitnye hegytető, a megkapó kilátást nyújtó hegyek, a mesterséges bányatavak bájos zúgai, a völgyek festői szépségű falucskái, a gazdag hagyományok és a történelmi múlt, a déli lejtőkön telepített szőlőültetvények, vagy a csodálatos gyógyító hatású gyűgyi ásványvíz, mindezek összefoglaló, szinte félreérthetetlen és felcserélhetetlen jellemzői a selmeci régiónak. A német telepesek megjelenése utáni nemes fénybányászat magával hozta a gazdag bányászati hagyományok megjelenését, melyeket a mai napig megcsodálhatunk. A bányászat fejlődése egyre több mesterséges bányátó létrehozását eredményezte, melyek nagyban meghatározzák a vidék jellegét. A bányászati hagyományok iránti tisztelgés, hódolat az évente megrendezett szalamandra felvonulás keretében nyilvánul meg. Az Aranyút régió gazdag és nehéz történelmi múltját felidézendő ugyanakkor emléket állít a törökkel vívott 16. századi csatáknak is. A gyógyidegenforgalom jelentős központjaként gazdag választékát nyújtja az egészségügyi, relaxációs és egyéb kiegészítő sportszolgáltatásoknak. A történelem, illetve helytörténet szerelmesei feltétlenül felkeresik Selmecbányát, Szlovákia egyik legszebb városát, melyben bőséges látnivalót nyújt, amint egy 360 művészeti és történelmi műemlék. A nyár és a fürdés szinte összetartozó fogalmak. A legnagyobb ásványvizes termálmedencék, a már említett gyűgyöt épültek, de a természetbeni fürdés kedvelői számos, fürdésre alkalmas tavat találnak Selmecbánya környékén. Az Arantanösvény térsége egy nagyon változatos régió, szinte minden településnek megvan a saját jellegzetessége, érdekessége, számos történelmi műemléke, népi építészete, folklórja, hagyománya, szőlő és borkultúrája. A hagyományos népi életmódot hivatottak feleleveníteni a nyári rendezvények és fesztiválok, gazdag programok keretében mutatják be a régió szellemi kulturális örökségét. A térség déli részének szinte minden településen megtalálhatók a szőlőültetvények. Leghíresebb és legismertebb bortermelő területe a Szebellébi Öreghegy műemlékvédelmi rezervátum, ahol a népi építészet számos remeke is látható. A térség borászai évente itt rendezik egyik legnagyobb ünnepségüket, a Szebellébi szüretet. A varázslatos tél a hólepte vidék turistja útjainak és tanösvényeinek révén ideális feltételeket biztosít a családi séták és kirándulások, sőt a családi síelés számára is. És bizony a tél is rengeteg szokás és hagyományőrző rendezvény megtartásának időszaka. Leszögezhetjük, tavasszal, nyáron, ősszel és télen, tehát minden évszakban a szabadidő eltöltésének gazdag választékát nyújtja látogatói számára a selmeci régió. Szeretettel várjuk!